Hogy egy kis gyümölcsöt szeretne. Mindenképpen szépen lassan az erdőben át a réten. Előszélén teszi házat, ugye ilyen szószalát. Valaki pénzes kalátból, tetejét cukorkából. Aki gyerek oda szalad, tördeli a kalácsfalat. A házgazdája a medve, mindig mérges losz a kedve. Kilész bőből, hű, mit látok? Nagy gyerekek, mit csináltok? Aki gyerek megliatt, ilyettében elszalad. A nagy medve jön utánuk, de úgy bővölvészelőzik, úgy bővölvészelőzik, hogy beleleszked, lett az erdő, fent az ég. Aki gyerek, jöjj, de szalad, pedig a lábuk is lebe. A medve már a nyomban, vajon mikor fogja meg? Úgy van a bukon előtt, rejszél a kényelek. Egyetek a bogyanomból, ígérem, ellejtelek. A bokorba bizony jó, lobog már a bogyót. Jön a medve, nem lát, nem hal, tovább lohan nagy halak. Még a medve amok utat, ők más felé lennek utat. Szokáig szaladt a medve, még rájött, hogy rossz nagyon. Nézve egy dörbög rossz a kedve, kilézből, de bizonyább a fordul lajbolókkal, hát ha láttalál a gyógynak. Gyerek fusszepegve, megint mögöttük a medve. Kis folyócska van előttük, sok kis kacsa úszkál rajta. Jaj, kis kacsák, szegészet, vigyetek a túlsó partra. Összehúztak egymás mellé, szapol áll a kacsák, aki gyerek szedte lábát, futottak a hídon át. A medve is szilamodik, ugye, jó nagyon, de a kacsák szétlebentek, ó, a vízbe potyog. Elkapta a hullám szorlát, el is vitte beszélni, elvisz a nagy folyóra, el a tenger vízébe. Aki testvér visszajött, a kacsák, aki testvér kál, visszajött a kacsák, ja, valamennyi kis kacsával elindultak lajlották. Medveházhoz visszatértek, tolkig laktak, ma is éltek.